Itt a labdája, meg ez a sajt. Azt üzeni Zalán főhadnagy úr, szervezze meg a csapatot. A meccsig nem kell dolgozniuk. Én vagyok maguk mellé kivezényelve. Átmehetünk a szomszéd századokhoz is. Csak zsidót nem bevenni, ha nem muszáj. Értette? Igen. Tessék. Nincs semmi baj, Géza. Ugye mondtam, szent dolog a foci.